Üdvözlök minden kedves kis sporttársat! Nem is ragozom a szót, el is kezdeném bemutatni, hogy akkor hogy is szoktam én ezt a hálókötést csinálni. Az első lépés, hogy kötni kell, ugye, mivel ez az egész egy emelő hálóra van kitalálva, hát magát a kötési formációt csak úgy fogom tudni megmutatni. Szóval az a lényeg, hogy kötni kell egy fület, hogy ugye veszünk egy sima fület. Majd miután ez a sima fül megvan, visszahajtjuk, ezáltal kapunk ilyen két fülecskét, itt az egyik, ott a másik, és az egyiknek mindig kisebbnek kell lennie. Ugye az lesz az első szemünk, ha azt nézzük. Ugye meghúzzuk ezt a csomót, itt az első fül, meg itt a másik, a kisebbik. Na most ezt rögzíteni kéne egy olyan fix ponthoz, ugye, amivel tudjuk feszíteni a dolgunkat, mert ugye ennek hát feszítődni kell, hogy a szemek frankón összeálljanak. Így. Csak elcsúszok úgy, ugye? Baszki, akkor ezen rövidítünk, már is csak is technikai malőr. Ez így meg hosszú. Egy. Azaz. Na. Ez ugye nekünk ez nem kell ide. Ezt így gyorsan. Leégetjük. Na, ugye így néz ki a kötőtünk, ezt így lehet látni, ezt ilyen fura módon szoktam rá föltekerni, ez úgy működik, hogy van ugye a kötőtű, fogom, egyszer ide, fordítok rajta, ugye ezt így áthúzom, utána ott vissza be, megint fordítok rajta, és így tovább. Na, megvan a hálónk, ott van a pici szemecskénk. A szem vastagságát ez a kis pálca határozza meg, ez egy vonalzó, egy fa vonalzó, de lehet akár végnyabb is, attól függ, hogy milyen méretű szemeket szeretnénk. Én ezt egy ilyen, hát ez ilyen 3 centi durván, pontosan nem tudom. Az a lényeg, hogy ezt a fát a zsinór alá fektetjük, és feltoljuk teljesen a csomóig. Majd a kötőtünket fogjuk, és átbújtatjuk a szemen. Így. Nem tudom, mennyire lehet látni. És fogjuk, és ugye így most kaptunk egy ilyet, ugye, ami át van bújtatva a szemen, és ezt ráhúzzuk teljesen a szemre. Így. Ráhúzzuk a vonalzóra totál. Majd ugye ott van egy kis hézak, engedünk egy picit a madzagon, hogy lehessen mit fogni, áthúzzuk a damilt, vagy igen, hát attól függ, ezt így nem tudom mennyire látható, és ezt így áthoztuk, már elfelejtettem, nem, hülyeséget beszéltem. A kezünkön csinálunk így egy hurkot, és itt a lyukon hozzuk át, csak kamerában nehéz beszélni. Szóval így a lyukon áthozzuk, és így kaptunk rá egy csomót. Most ezt megcsináljuk még egyszer. Leszek a nyílításból. Így. Na, szóval ezt így áthurkoljuk, és így húzzuk oda bele a szembe. És így kaptunk rá egy csomót. És addig ne engedjük el, míg ez a csomó ez meg nem feszült. És így kaptunk egy szemet. Ez az első szemünk. Na most ide kell csinálni egy fél szemet, hogy ugye tudjuk tovább folytatni. Ami azt jelenti, hogy most nem átfúrkoljuk, hanem csinálunk oda még egy szemet. Így. Ilyenkor már ugye duplán van, lehet látni, és akkor fogjuk, és most furkolunk, és ugyanúgy a lyukba, ahogy az előbb, behúzzuk. Így. Én 2 szoktam, az a tuti csomó, a 2. Ez picit nehezebben jön le, mert ugye ez és így,
van egy egész szemünk, csak kell ez a kurva nagyítás. Így van egy egész szemünk, meg van egy fél szemünk. Ez gondolom látható a dolog. Na most. Ha elkezdjük az egészet, mindig fél szemmel kezdünk. Ugye most van így az egész és a félszem. Most a félszemen átdugjuk a kötőtűt, és ezért is mondtam azt, ugye, hogy a kötőtűnek mindenféleképpen vékonyabbnak kell lenni, mint a szemnek. Ugye áthúztuk a félszemen a kötőtűt, és megint jön a csomórész, amit ugye annyi, hogy lényegében csinálunk rá egy csomót. És ugye ezt addig fogom a hüvelykujjammal itt, amíg ugye a csomó nem rögzül teljesen. Egyszer kötök még egy hurkot, ugye ezt lehet látni, hogy ugye át van hurkolva a csuklómon, és ugye azon belül húzom át. És így ez szépen lassan rácsomózódik. És 2. Így, és akkor így már megint van még egy szemünk. Most ezt ugye elméletileg ezt nem kéne lehúzni minden egyes szemnél, hanem lehetne folytatni tovább. Ugye rajta van a szem, ugye átveszem, és akkor fogom, és hurkolom tovább. És ugye ha mindent jól csináltunk, és most nem az egészet húzom át, most ugye megint kötök egy csomót, de nem az egészen húzom át, hanem csak azon az egy szemen, ott. Úgy. És kötök egy csomó. Még egy csomó. Na most ez megvan, de itt még nem fejeződik be a történet, mert itt ez csak így akkor ennyi lesz a dolog. Hanem ilyenkor minden sornak a végére kötni kell egy fél szemet. Ugye itt volt a kezdő szemünk, azon átfűztem a fűzőtűt, visszahoztam, és ugyanúgy most akkor kötök egy csomót oda. Majd. Így. És így ezáltal kaptunk így. És ott van a félszemünk. Ott. És így ez már ugye kezd háló alakot ölteni. Na most ilyenkor megint ugye elkezdjük félszemen. A félszemen áthúzom a fűzőtűt. Így. Hogy áthúztam a félszemen a fűzőtűt, lehúzom teljesen tövig, hüvelykujjammal leszorítom, és a félszemnél, ott a félszemnél, ott áthúzom a fűzőtűt. És ezáltal egy csomó, hurkolok még egyet, még egy csomó. Jön a következő szem, következő szemen átdugom a fűzőtűt, lehúzom teljesen, kötöm egy csomó, majd kötöm még egy csomó. Így. Jön a következő szem, megint lehúzom. Ott ugye mindig tudjuk, hogy ott a két szem között ott a lyuk. Leszorítom a hüvelykujjammal, húzom egy csomó. Na igen. Ez egy jó példa, ha elszakad, hogy folytassuk tovább. Nem kell megijedni, nem kell toldozni, foldozni, kötözgetni. Behúzom a szembe a fűzőtűt. Ugye ilyenkor így van. Mintha egy szemet csinálnánk, csak most alól, meg felől is odafogom, és kötök egy csomót. Ugyanúgy a szemre rá. Így, és ilyenkor már ott rögzült is nekünk a damilunk. Itt van egy kis felesleg, azt majd le kell vágni. Ugye ez itt már le van csomózva, jön a félszem.
Egy csomó. Még egy csomó. És lehúzzuk a dolgot. És ilyenkor így van már a dolgunk. Ugye ez mindig a végszemünk. Hát csak itt most eléggé az minket zavar. Hát ugye nyilván ez Damiénál picit könnyebben megy ez a dolog. Na, ott tartottunk, hogy ott a végfül, egy szem, két szem és a félszem. A félszem az mindig azért kell, hogy el tudjuk kezdeni a következő sort. Na most ez egy merítő vagy haltartó kötésénél ez egy olyan dolog, úgy fog előjönni az egész, hogy van egy karikánk, és arra a karikára kezdjük el fölkötni. Na most oda lényegében nem egy egész szemet kötünk, hanem egy fél szemmel kezdjük el az egészet. Hát ezt most így hirtelen mind szemléltessem nektek.